Okay, hi. Hi, hello. Can you see and hear us? I Hello? can hear you, but I cannot see you. Okay, let's I can see you now. Yeah, I saw you for a second. try to turn on the. Yes, hello. Hi. My name is Nora, and let me introduce Hi, my Nora. son. He will be translating from Hungarian to English to you. And she's also here. Everybody Hi, is Mary. here. And let me introduce you to Atila. Can you hear him? Yeah, yes, hello, Atila. Hello, hi. Hi. Ali, Hi. so everybody is here, and it seems the techniques works fine. Okay, Good. so we arrived 20 minutes ago here to Atila's place. We are in the workshop right now. You can see the ceramics behind him. Yes, I did. And I was told a little about your podcast and about you. So actually, he knows what he wants to know about your podcast and about what you do. He also says that there is no question which he doesn't want you to ask. Okay. So you can ask anything you want except one question. He won't tell you where he dig the money. No, that's all right, because I already know that. Okay. Yeah, you have to know that this is my computer, and the internet connection may be a little bit weak. So if we disappear, it's because the wrong internet connection, because Attila is living in the middle of a beautiful forest. And it's beautiful that we can see his artwork behind him as well. I think this makes a very good background. Let me bring my papers with the questions, and if you are ready, we can start. Yes. So that's my first question. Are we allowed to record this interview? Megengedett, hogy elindítsuk a felvételt. Hello, Atila Ambush. We are very pleased to meet you and talk to you. I'll tell you a little bit about our podcast. You've probably seen some comments and some messages from people who have reached out to you and wanted to talk to you from all over the world, mostly from Iran. And I understand you were probably a bit surprised in the beginning, but now it's been a couple of weeks, so you've understood where all these people are coming from. Először azt hittem, hogy a magyar titkosszolgálat szórakozik. Yeah, I could see that, because if out of nowhere these many people like send messages to somebody, people may get paranoid. But the fact is, we have been telling a lot of stories in our podcast, different kind of stories. We have told like crime stories, and we have told inspirational stories from different people. I don't recall that our audience have reacted to somebody's stories the way they've reacted to yours. Part of it I understand, because what we did in telling Attila's story was also give a little bit of history of Hungary and also the Transylvania. So we've told them a little bit of that and the situation back in the late 80s and early 90s. And many saw a lot of similarities between what they're living now, the situation they're living in now, what they're going through, the struggles and everything, and what we told about, like that story of those two countries and those two regions back in the days. That resonated with people quite strongly. Bocsánat, excuse me. Hogyan került ez a könyv a kezébe, de miért az én sztorim érdekes, vagy miért? Okay. This was introduced to us by one of our listeners, actually, this story. We read a lot of stories and investigate and like think what works and what not and what we like. So this story attracts us for partly that reason, because we saw that, okay, we can use this as an excuse to tell a little bit of story of some countries that our people are not very familiar with. And then there was something about his character itself. Köszönöm. Thank you. Thank you. Yes, no, you're welcome. Because, and that is part of what we get into. And we see that actually that is also something our audience related to quite strongly. So perhaps that's actually a good place to start. Maybe we should ask you yourself, why do you think
our audience liked you so much? Hát ugye nyilván eltelt 20 év, ugye a 99-es elkapásom óta, és azóta ugye számos kérdés megközelítette vagyis ezt a kérdést feltették. Éppen ezért talán van egy jó válaszom rá. Én egy semmiből jött kis ember vagyok, és nagyon sok hozzám hasonló ember, aki nincs veszíteni valója, tud azonosulni ezzel. I think that's true. I think that's true. Because people don't... Nyilván számos, nem vagyok szociológus, de ha az lennék, akkor nyilván számos teória lenne azzal kapcsolatosan, hogy miért lehetek még a mai napig népszerű. Nyilván itt a társadalmi megosztottság, a gazdagok és a szegények közötti óriási szakadék. Absolutely. Absolutely. No, I think that's true, at least partly for our audience. What I can feel is quite the same. But also people see some characteristics in you beside the main thing. They see determination. They see very strong willpower. Tekintettel arra, hogy én egy székely származású ember vagyok, tehát ugye Széklen, de ugye Székelyföldet hívják angolul így. A székely emberekről annyit kell tudni, hogy mi olyanok vagyunk, mint a fenyő, mi nem hajlunk, mint a rünk. Semmilyen ideológiai irányba mi nem tudunk hajolni, mint a rünk. No ideology, no politics, they are just standing straight. Yeah, that could explain part of it. But like when we see even things that you were good at, very many things, but even things that you were not very good at, like hockey. You didn't give up. You kept pushing for years. Hogy hosszú ideig csak tetted bele a magadat és csináltad tovább. Tehát mi a kérdés, bocsánat? It's the willpower, the determination, not giving up, keeping back, going back to. Valószínűleg genetika. It's my genetics. Másrészt mivel nagyon-nagyon mélyről érkeztem, vagy jöttem, ezért nem volt más eszköz a kezemben, csak az, hogy csak az a szabály, hogy nincs szabály, elven működtem hosszú évtizedeken keresztül. Yeah. That is true. From what I know from his life story, that sounds actually quite accurate. Igyekszem rövid lenni. He is trying to be short, but still... Már hozzászoktam, hogy gyorsan kell reagálnom, megoldanom a helyzeteket. He used to. Very quick, actually. Impressive. Speaking of that, I've read a lot about you. I watched whatever is out there to watch from you, read whatever is out there to read, articles, books, everything. So I have a picture of you. But what do you think these books and these articles and people who think they know you, what do you think we get wrong? Tekintettel arra, hogy közel, azt hiszem, hogy 8 könyv jelent meg az életemről, 7 biztosan. Rengeteg információval szembesültem, új információkkal is, ami számomra is új. De összességében azt gondolom, hogy a 7 könyvből azért ez a Julian-féle könyv a legexaktabb, a legtartalmasabb, a legátfogóbb, és ez egy valós képet ad az életemről is, hát ugye saját magamról is tulajdonképpen. Is it true that you shaved while running when escaping from one of the bank robberies? Yes, that's true. How did you do egy that? elfontos borotvám, kettő, mert mindig volt tartaléktervem, és ezért mentem több fegyverrel is, meg 2 borotvát vittem. Why two races? I didn't get that. Miért kaptál miért volt 2 borotvány? Azért, mert egyszer beleszaladtam abba, hogy úgy dobtam le a kabátot, mert 2 dupla ruha volt rajtam, hogy a felsőben volt a borotva, és akkor nem tudtam megborotválkozni, és ezért mindig külön helyekre tettem el ezeket. Yes, redundancy. Yeah. Pretty smart. Yeah. Yes. There are a few questions, and have you read the questions that people ask you on your Instagram, on your profile? Like recently, Iranians, Persian speaking. Nem, de elég sokat dolgoztam. Nem olvastam el, de úgy voltam vele, hogy hát nyilván itt most megkapom, és nem szeretek előre készülni a kérdésekkel, mert annak nincs meg a spontanitása. Tehát én szeretem a spontán dolgokat, tehát én nem szoktam készülni semmiből. Yeah. Manipulációt, az előre megkoreografáló dolgokat nem szeretem tenni. Absolutely.
absolutely. But many people who have like commented, because we told people like we are going to talk to Atila, and do you have any question you would like us to ask? Many were asking about like, get him to teach us a trick. How can we do this? How can we do that? And we were like, he is past that life. Tekintettel arra, hogy ez nem egy bankrabló tanfolyam, ezért nyilván azért nagyon sok pénzt kérnék. It's not a course of on bank robbery. Amikor kijöttem a börtönből, van egy börtönnaplóm, és gondoltam, hogy egyszer majd megírom. Egyébként most úgy néz ki, hogy lehet, hogy az Európa kiadóval lesz megállapodásom. Viszont amikor kijöttem, gondoltam, hogy írok egy könyvet, és az lesz a címe, hogy Kezdő bűnözők kézikönyve. Aztán nem mertem, mert féltem, hogy lecsukom. How to rob 26 banks. Yeah. 30-at. 30, okay. I didn't know about the last question. Szeretem a pontosságot. Yeah, he likes to be accurate. It is true that I know. It's true that you brought flowers to at least to one of the banks. Igen, az egyikben volt a pisztoly, mert annyiképpen már tehát rengeteg ilyen nem karikatúrám, hanem ugye rendőrségi fotók készültek rólam, és ezek már ki voltak téve a bankba, és úgy voltam vele, hogy egyrészt, hogyha egy virágcsokorra bemegyek, ugye aki a virágot szereti, rossz ember nem lehet, másrészt meg senki nem gondolja, hogy én egy virágcsokorból veszem el a fegyvert. Tehát tulajdonképpen ennek ez egy pszichológiai oldala is volt. Yes, I understand. And then you gave that flower to a lady who is working in the bank. Odaadtad a virágot valakinek a bankban? Aki oda... No, never. No, you didn't do that. Okay. Okay, then that part was wrong. Yeah, he had not time to deliver it. That I understand. You used to be like you didn't save money when you were like going from banks to banks and all successful operation one after another. You didn't save money at least as far as we know. Hát hedonista módon éltem, és tudtam azt, hogy vagy lelőnek, vagy elkapnak, és úgy voltam vele, hogy azért tőlem azért pénzt ne vegyenek el, és ugye az élményeket úgy voltam vele, hogy mindent elvihetnek tőlem, az élményeket nem tudják tőlem elvenni, és világot körbe utaztam. Okay. Closing towards the end, did you, because you got a bit sloppy in the last operations, you were a bit too drunk maybe when we went to the banks, and some may say that maybe you wanted this whole game to end. Hát ugye a szakésem után ugye ez két részre kell szedni. Szakésemet követően kétségkívül ugye az ember már ott ugye egy ilyen üldözött vad voltam, és hát ugye kint voltam 108 napot, és hát ugye minden másnap megittam egy üveg piát. Tehát tulajdonképpen vártam, hogy legyen vége, mert tudtam azt, hogy hosszú távon nem bírom. Tehát ez egy olyan feszültség, egy olyan nyomást eredményez legalábbis az én lelkemben, hogy akkor most világéletemben menekülnöm kell, meddig tart ez az egész. Tehát ez a kilátástalanság, ez azért nagyon keményen megviselt. Right, and also he couldn't leave the high life that he was robbing the banks to live. Egyrészt, másrészt meg ugye amikor már nyilvánosságra kerül, hogy ki vagy, onnantól kezdve nagyon nehéz. Abban az időben azt hiszem volt 10 ország a világon, ahol nem volt az Interpolnak kiadatása, és ebből volt Afganisztán, Tadzsikisztán, Pakisztán, tehát az ember nem szívesen megy oda fehér emberként, mert az nem biztos, hogy túléli a hétköznapokat, tehát nem volt egyszerű nekem a szakésem után az életem, és pont ezért az egy nagyon komoly lelki tényező volt. And still his plan was to save some money so that he can escape to Brazil. Nem Brazíliába akartam menni, hanem latin-amerikai országokba, tehát pontosabban a Karib térségben, ugye korábban ott voltam, és ugye az utolsó bankrablásomnál is összejött 50 millió forint, és hát ugye néhány napon múlt, hogy ne tudjak elmenni, mert ugye a papíroknak a beszerzésén, tehát gyakorlatilag 3 napon múlt, hogy ne tudjak lelépni az országba. Okay, so there was some plan in action to go. Because some of our listeners said they really wished he could have escaped and live a high life in like for the rest of his life in Latin America. Győzött az igazság, tehát tulajdonképpen ugye a bűn és a bűnhődésben én hiszek, tehát amilyen az agyisten, olyan a fogadisten is. Ez az életem mozgatórugója jelen pillanatban. And then you committed your crime, you served your time, and then you got your punishment, and then you came out. What did you learn in prison? Hát sok mindent tanultam, de a legfontosabb dolog azon az, hogy senkiben nem lehet megbízni. Okay, many things. You almost knew that even before you went to prison.
Börtönben egy picit idealista voltam. A börtön ebből a szempontból megkeményítette a lelkemet, és rádöbbentem arra, hogy nincs betyárbecsület, nincs semmi, tulajdonképpen egy gombért eladják a lelkedet, illetve a személyedet. Tehát tulajdonképpen nincs meg ez a tisztességes zsivány világ, mint amit talán régen sem volt egyébként, és a börtönben megtanultam ezt. And then you taught yourself ceramic work. A börtönben ugye elvégeztem egy iskolát, egy 3 éves képzést, aztán kaptam egy műhelyt, ahol dolgoztam még 6 évig, tehát onnan van 7 év, plusz itt a 9 év, tehát az tulajdonképpen gyakorlatilag 15-16 évvel ezzel foglalkozom. Unfortunately, for somebody who's used to the adrenaline, the excitement of police sirens and like the bank robberies and all that, it's not easy for us to understand how you can get used to the calm and peace of sitting and doing the ceramic artwork. Ugye egy börtön alapjában nyilván ez egy inger-szegény környezet, és hogy az embernek valamit kell kezdeni magával, ugye 17 évet kaptam, és ebből a 17 évből olimpiában számoltam, azért ez is nagyon sok. És úgy gondoltam, hogy képeznem kell magam, meg különben esélyem nincsen visszailleszkedni a társadalomban, és azt mondtam, hogy ha tanulok valamit, akkor talán van esélyem úgymond idézőjelben hasznos tagja lenni a társadalomnak, mert hogyha nem tanulok semmit, akkor megint ott folytatom a bajt. But you continue with that now. One question is, what were you after those years that you used to rob banks? Were you after the money? Were you after the excitement? Were you after the high life that you were? Was it the high life that you were chasing? Éppen a szabadságot, meg a pénz által szabadabbnak éreztem magamat, meg lehetőségeket. Tehát azokat a gyerekkori vágyaimat, álmaimat, hogy elutazzak olyan helyekre, amiket én gyerekként olvastam, azokat meg tudtam valósítani. Tehát a pénz egy részben rabbá is tett, meg szabaddá is, de kétségkívül ugye nagyon komplex volt. Tehát ugye kellett az izgalom, kellett az adrenalin, de amellett nyilván szerettem a hosszú combú lányokat, és hát nyilván nagyon sokba kerültek. What does he mean by freedom? Freedom to travel the world? Yes, to travel, but in general, do whatever I want to do. So one question that people are asking is, for somebody who was chasing that and that excitement and was chasing that excitement and that adrenaline, how is that same person? Has he changed so much that he can now sit down and in peace and calm do the ceramic work? Feleségemet kéne megkérdezni. Okay, this question should be asked from his wife. De egyébként néha el kell számoljak 10-ig, mert én egy nagyon impulszív ember vagyok, és tulajdonképpen azért néha, főleg az igazságérzetem azért sokkal magasabb, mint egy átlagemberé, és nem szeretem az igazságtalanságokat, és azért nagyon sokszor találkozom az életem során, ugye a különböző élethelyzetekben igaztalan dolgokkal, és alapján véve egy lázadó ember vagyok, és ezt nagyon nehezen tudom kezelni. Tehát nincs jó diplomácia érzékem, tehát ez a lényeg. I think that's the most important thing, isn't it? Ezeket teniszpályán adom ki magamból. Okay. Az adrenalinnak azt a részét, amikor a gőz ki kell engedni tulajdonképpen. Not hockey? Nincs, csípőprotézisem van, és félek, hogy kitörik 1970 kilométert egy 20x7 méteres udvaron, és mindig balra mentem, és elkopott a csípő. Yeah, but he still follows hockey, ice hockey. De még azért követed a hokis eseményeket. How's your relation with the fans of the club that you used to play with? How do they still know you? The younger generation who are fan of that club, youth club? Régi csapattársaim közül, aki most Újpesten edző, a legjobb barátom, a gyerekemnek a keresztapja, tehát tulajdonképpen megvan a kapcsolat a mai napig. 3 havonta ez a barátom mindig bejött a börtönbe meglátogatni. So there were you did find some good friends while in prison. Ismerősöm van, egyetlen egy emberrel tartom a kapcsolatot, ezt tőle kaptam, ezt a ilyen tulajdonképpen az életpályámat mutatja be. People are asking, you used to drink before you hit the bank. How could you keep yourself focused and in control and also very, very sharp to do it quickly in that condition? Én egy szerencsés alkat vagyok, ezt nem csak én mondom, hanem a szakemberek is.
Az embereknek nagyon rossz a stressz helyzetben beszűkül, tulajdonképpen csőlátás alakult ki, nekem periférikus látásom van, ez azt jelenti, hogy tudok mindenre figyelni. Stressz helyzetben is nem alakul be az úgynevezett csőlátás, mert ugye az embereknek a 99%-ánál, ha egy helyzetbe kerül, akkor csőlátás alakul ki. Nálam a periférikus látás az megmaradt, és ezért tudtam úgymond kontrollálni mindent. That's quite fascinating. And also professionals say that, so it's not just him saying that. Tehát jó banklaba alkat vagyok. He was made for robbing banks. That's a skill that you need if you are now famous. Do people like recognize you on the street if you walk in say Budapest? Sajnos igen. Unfortunately, yes. Ezért nagyon ritkán járok, meg maszkban járok. Egyébként... That's why I really rarely go to the city and I always wear mask. Oh my God. His mask says hands up. Hands up. Yeah. No, but how is, because fame has positive sides and has some dark sides too, especially if you are famous for something that belongs to your previous life or past years. How do you manage that fame, or does it bother you that people recognize you? Mivel ez egy kis ország, itt nagyon nehezen tudsz lelépni, de az Egyesült Államokban átmész egy másik államban, és tulajdonképpen senki nem tudja, hogy ki vagy. Én azt gondolom, hogy megvan ennek az előnye, megvan a hátránya. Én igyekszem úgy élni, hogy ma már megtettem azt, hogy nem kell hazudjak, és ezt mindenkinek ezt kívánom, hogy érje el ezt a szintet, hogy ne kell hazudjon. Még annyi, hogy szerencsém van, mert most is egy hónapig bent leszek egy televízióban, egy műsorban, ugye a TV2-n, illetve ugye a film is kijött, és ugye a fiatal generáció is azért viszonylag ismer, nem azt mondom, hogy mindenki, de kétségkívül, ugye, mivel ugye különböző műsorokban szerepelek, plusz a film is kijött, ezért egy fiatalok is valamennyire ismerek. Nem mindenki, de elég sokan ismernek pont a televízióból, illetve a filmből kifele. Okay. Is there any of the bank robberies that he thinks of, or that brings in his mind quite like frequently or often when he thinks about his past? Egy van, ahol eldurultak a dolgok, és ez a hölgy soha nem bocsánat. Találkoztam 2 éve vele, és azt mondta, hogy imádkozik az, hogy a pokolba kerüljek, és mondtam, hogy csak önután. Yes. Okay. What is the smartest thing you think you did robbing a bank in that context? I mean, what is the smartest thing you think you did? Hát ami kamikázi jellegű volt, az egy nap 2-szer kiraboltunk egy bankot. Ugyanaz? Nem ugyanazt, hanem egyiket Békás megyeren, a másikat Kelenföldön, de 3 óra leforgásán belül tulajdonképpen 2 bankot. Mondom, 3-szor mentem vissza, és a harmadiknál már hölgyek mondták, hogy tudja, hogy merre van a szép, úgyhogy hagyjon minket békén. Okay. Yes. What's like the mistake that you did and keeps coming back to your mind, still in the same context of robbing the bank? Hát a bűntársak, illetve a bűntársa, akivel ugye megcsúsztam, de összességében ugye egyedül nagyon nehéz nagy bankokat kirabolni. És hát ugye én már elengedtem ezt a problémát, de kétségkívül, ha újra születnék, akkor nem lenne bűntársam. So take no partner, that we can note from him. A nagy dolgokat egyedül születsz, egyedül leszel rákos, egyedül halsz meg, tehát ugyan az életben a nagy dolgokat az ember egyedül csinálja. Tehát ugye, ami már partnerségben van, az már túl. We have a saying in Farsi that goes like, if partner was good, God would have taken one for himself. Igen, és nincs. But he has no partner. Állítólag. Yeah, supposedly. Van egy vicc, nem tudom, röviden elmondhatom. There is a joke. Egy faszi életében nem dugott félre, nem verte a feleségét, adót fizetett, tehát korrekt volt, semmit nem hibázott. Meghal, és felkerül a mennyországba. És Szentpéter elmondja a menetrendet. És egy héten keresztül csak konzerv. És ugye mivel nem egy lázadó típus, benyert. És egy hónap után melege lett az egészből, és odállt Szentpéter elé, és kérdezte, hogy hát Szentatyám, hát soha életemben semmi rosszat nem csináltam. Miért van az, hogy mindig konzervet teszünk? Mire Szentpéter? Fiam, 2-nek főzzünk.
Tehát, hogy nincs a Mennyországban nincs senki tulajdonképpen. Hát a pokol az jó társaság. Valószínűleg én fogom az üstöt működtetni ugye a kemence miatt is, úgyhogy velem nem árt, ha jobban vagytok. No, we'll meet in the best places. Legjobb helyen találkozunk. It's good, he said it's good. See you later. When you in your current life now, do you see yourself retired and now you're living a peaceful life and doing your artwork with ceramic and all, or do you have like plans for future? Egyik bankban nem járok, kétszer voltam és lefagyott a rendszer, tehát nekem rossz az aurám, és ezt így nem viccnek számom. Nyilván van egy 20 hónapos kislányom, azt szeretném felnevelni valameddig, és hát ugye a vírus most egy picit így odavert, hogy egy februárban volt az utolsó vásárom, de én azt gondolom, hogy kerek az életem, tehát nincs a bakkacs listámon nyilván egy Maserati Quattroporte azért még azért elférne, de összességében úgy megvan mindenem, tehát nincs hála jó ének, nincs problémám, és nincs hiányérzetem. Is there many people, many of our audiences from Iran, they've invited you to visit Iran? Okay. Not these days, obviously, but they're like asking, Atila, why don't you travel to Iran? Is that something you would think about one day? Egy hete szintén volt itt egy iráni hölgy, egyébként az iráni hölgyek nagyon szépek, és nekem a zsánereim, de nem is ez a lényeg, hanem ők is meghívtak, és mondták, hogy ha amennyiben úgy alakul az életem, akkor nagyon szívesen az illető, a hölgy itt tanul az eltén, egyetemista, most vagy a pasia, vagy a szponzora, nem tudom pontosan, de lényeg az, hogy ő egy kereskedő, és mondta, hogy nagyon szívesen meghívna Iránba, és mondtam, hogy ugye egyrészt még Iránban nem voltam, nagyon Dél-Kelet-Ázsiában, illetve ugye Ázsiát végigjártam, de ha van lehetőség és van rá igény, akkor szívesen elmegyek. Nyilván én szeretem a kihívásokat, és egyébként a perzsa kultúra, a perzsa művészet azért számomra egy nagyon, és hogyha megnézitek a kocsimnak a rendszámát, az a rendszáma, hogy sakk, ugyanis én nagyon szeretem a sakkot, nem a játékot, és ez egy perzsa játék, egy háborús játék, és a sakkmat, az a szenti perzsa, hogy meghalt a király, én ennyit tudok, remélem jól tudom. Tényleg, illetve mondják, hogy India is, de inkább perzsa játék, mondja, perzsául van az, hogy sakkmat, az, hogy meghalt a király, ez ugye, és ezért ez egy perzsa játék, és az egyik kedvenc játékom. Én a börtönben kaptam rá erre a sakkra. Okay, maybe we should play some chess together one. Úgyhogy játszatok majd egy. Yeah, he is accepting your challenge, so you should. All right. Game is on. Back into the present time, I've also read, I think I read it in Julian's book, that one of the books that you've read and read quite thoroughly in the first time you were caught was Alexander Solzhenitsyn's Gulag Archipelago. I understand you were in the prison, of course, and the story that book has some stories of prison. But what attracted you to that book, and what does that book mean to you? Egyrészt szeretem az orosz irodalmat, másrészt az orosz nép ugyanolyan szerencsétlen élethelyzetben volt mondjuk, mint az erdélyi, tehát ugye a cári elnyomás, tehát azért hadd ne menjek bele, ez egy nagyon történelmi mélység van ebben a két népben. Aztán ugye ott van ugye maga a kommunizmus, ami ugye én semmilyen izmust nem szeretek sem, ami katolicizmus, kapitalizmus, szocializmus, tehát a mi izmust azt nem szeretem, és mivel ő is ült azt hiszem 7 évet, ezért egyfajta tanulmányi könyv is volt, hogy hogyan lehet tulajdonképpen ezeket a kliséket, ezeket a helyzeteket úgymond túlélni, és mivel szeretem az orosz irodalmat, ezért számomra ez egy etalon volt, hogy ezt elolvassam. Do you still read the Russian literature now? What kind of books do you read now these days? Mostanában semmit nem olvasok, most dolgozok éppenséggel, ugye amióta kijöttem, sajnos azt kell mondjam, hogy kb. 3 vagy 4 könyvet olvastam el, egyszerűen nincs időm. Ugye az a helyzet, hogy annyira szét vagyok esve, ugye van egy másik műhelyünk Kérdem, és gyakorlatilag folyamatosan 2 műhely között vagyok, piacozok, gyereket nevelek, kertet csinálok, gyümölcsözök, tehát gyakorlatilag
egy életem van, nincs időm sajnos olvasni. Yeah. Ment a börtönben, hetente 4-5 könyvet kiolvastam. Okay. Volt időm. Én több száz könyvet hoztam a börtönből is. Yeah. És azért saját könyveim voltak. But what about movies? Does he watch like bank robbery movies? Filmeket nézel? Elalszom. Bankrablós filmeket? Hát ugye, hogy is mondjam, tehát szakmailag megnézem, hogy egyáltalán. And what do these... A film és a valóság az egy óriási. Yes, and that was my question. What do these movies get wrong? Szerintem túl vannak geggelve, tehát ugye ezt filmes szakmában ezt úgy hívják, hogy föl vannak geggelve a filmek, tehát ugye hozzáteszik ezeket a csaj, kutya, tehát ugye tulajdonképpen amivel a nézőt oda le lehet ültetni, tehát egy szerelmi szál, tehát ugye az élet azért sokkal szürkébb és sokkal egyszerűbb. A filmek azok mindig fel vannak tupírozva egy picit, és kevésbé lehet azokat a... So it is over dramatized. But what about the robbery itself, the operations itself? Is there anything that he sees like time and again in this movie they show it like that, and it's never like that? The robbery itself, not the other like side stories and other storylines of the movie, but the bank robbery itself. Azt gondolom, hogy nem vagyok filmkritikus, ezért nem tisztem filmeket minősíteni. Én azt gondolom, hogy mindig a filmekben alapkritérium, hogy mindig a rossz nem úszhatja meg. Tehát ugye főleg egy amerikai filmnél alapszabály, hogy ha valaki valamit csinál, akkor ugye ott szintén az egyensúly, hogy a bűn és a bűnhődés, tehát ott az alapvető normák szerint, tehát az amerikai törvények szerint egy filmet úgy kell elkészíteni, hogy egy bűnöző nem úszhatja meg tulajdonképpen. Tehát ez a one question regarding your habit. I went through the questions that we've asked. We said in the past you didn't really save money. But people are asking, are you saving now, or have you changed in that way? Mivel én racionális ember vagyok, tehát ugye mindig is, hát régen nem tartalékoltam, mert tudtam, hogy az OTP támogat, illetve a bankok támogatnak, tehát különösebben nem estem zavarba. Most azért más a helyzet, nyilván tartalékolok, és megfontoltan költekezem, tehát ugye nyilván, hogyha veszek valamit, egyrészt nem hitelre veszem, másrészt nem szeretek senkinek tartozni, tehát ez a világ legrosszabb dolgának tartom, hogy felveszünk hiteleket, és akkor 5-szörösét fizetjük vissza. Tehát ez egy nagyon szemét. Tehát ugye, amióta a föníciaiak feltalálták a pénzt, azóta sajnos az egész világot megrontották. Én nem kérek hitelt senkitől, nem is kapok egyébként, de hála őnek tudok tartalékolni, és tudtam is tartalékolni. Yes, that's good to hear. No, big people were very curious. They wanted to hear. I don't lend you any money. No, that's fine. Utána el kell lássam. Egyébként voltam sírásra, úgyhogy viszonylag ebben is Because I have to dig you if I lend you some money. I understand. Speaking of banks, have you ever gone back to some of the banks that you've robbed in recent years? No. Kétszer mentem még az elején, és problémák voltak, lefagyott a rendszer, és nem akartam magamnak sem, meg az alkalmazatoknak se kellemetlenséget, és a feleségem intézi a bankos dolgokat. So since then my wife deals with all the bank stuff. Was that true? Yes, it really was. Absolutely, I swear. Az egyik bank kiadta az adataimat egy újságíró csajnak, mert ő így talált meg a csajnak, utána volt egy görbe éjszakám a csaja, tehát magyarul voltunk egy éjszakát együtt a lánnyal, és kérdeztem, hogy honnan tudtad, hogy én hol lakom, és azt mondta, hogy a KNH-ból kapta meg a címemet. Meg egyébként nem szeretem a magyar bankrendszert, tehát ennyit ezzel a hitelekkel, ugye a 2000-es évek hiteleivel. Tehát gyakorlatilag egy inkorrekt társaság, ugyanis visszaélnek a monopól helyzetükkel, és ezt azért nem szeretem. És több száz embert tettek elmúlt években az utcára, mert ugye gyakorlatilag beszívatták a devizahitelet. I didn't quite get that story though. What was that story with the lady? Hát így megtudtam a csajt. De mikor? Amikor szabadultam rá, igen, mert a csaj, mert ugye egy újságnak dolgozott, és a bank kiadta az adatomat, és én meg, hát nem voltam szomjas, igen, és kérdeztem, hogy honnan tudta, hogy én hol lakom. Oh, she was not working for the bank herself. Yes, exactly. Yeah, you get it. Okay, then I understand why he doesn't like banks. The bank officer was not correct because he cannot give the data out for everyone. Nem lehet kiadni ugye az adatérdem törvény szerint.
I got it. So he has all the rights not to trust banks if they're. I mean, he doesn't have good memories of them, and also he can't trust them with his private information. One question regarding the COVID situation, COVID-19. How is that affecting your business and your artwork? And like I know Christmas markets that are presumably big for your business, they are closed this year. How are you coping with COVID? Februárban voltam utoljára árulni. Az a szerencsém, hogy van webáruházam, de egyébként nem csak engem, hanem ezt a szektort is, ugye a turizmustól kezdve a kereskedelmi szektor, mindent tökrevágott, mert egész nyáron nem volt. The last time utokat nem tudom elküldeni, tehát ugyanúgy ki kell fizetni, tehát egy elásott lovaiból élek. Yeah, I have to dig out my money. That's a bit early for that. You have to save that for your daughter. Neki félre van téve. Do you have something to say for people from Iran who've followed you, who've come to know you through this story and will watch this interview? Hát tulajdonképpen annyit röviden, hogy én tanultam ugye különböző kultúráknak a mintavilágát, és ugye nagyon szép művészi vonalat, ugye kerámia vonalat is, ugye azt végigkövettem, ugye a perzsa kultúrát, akár a történelmi részét, akár az építészeti részét is, nekem nagyon-nagyon tetszik, és nagyon szeretem ezt a fajta színvilágot, ezt a fajta letisztult formavilágot. Tehát nagyon-nagyon sokat tanultam ebből a kultúrkörből is, ugye én tanultam Japántól kezdve, egyiptomi, görög, meg ugye etruszk, tehát ugye rengeteg korból dolgoztam fel művészettörténeti könyvekből, de a perzsa kultúrából is rengeteget merített. Okay. Sajnos a kéket nem tudom előállítani, mert szerint a kéknek van 300 féle árnyalata, és ők nagyon szép kékkel dolgoznak. Okay. Én ezeket a kéket, én csak Billy kéket tudok csinálni, kéken van, mint gyerekkoromban a Billy színe. Okay. No, regretfully you're asking the wrong person. So if you could ask your audience if they have any secrets about this blue color. The Persian blue color. Okay. Yes, of course. Ez a specifikus, náluk van ez a szín, valahol, nem tudom, hogy az Argosz-hegységben vagy valahol, és ők ezt a színt azért tudják ilyen szépen előállítani, mert ők bányásszák tulajdonképpen, hogy ezek ilyen szilikák. Yes, I have to do some research to make sure I fully understand this. But I'm pretty sure from among your followers, there will be somebody who knows something about that. And I'll ask them to reach out to you. Vennék néhány kilót, de kérem hozzá leírást, hogy hány fokon kell égetni, meg ilyeneket. Okay, but I also need the description. But he wants to apply them to his ceramic work? Yeah. I can definitely ask around. I think people would be happy to help if they can. I don't have more questions to ask, and I don't want to take more of your time. Your time belongs to your family. But if Attila says that he is very glad you contacted him, and he is very happy to talk to you today. Me too. It was a pleasure. And if there is anything else he would like to say to people who've come to know him in Iran, or Persian-speaking people around the world, we'll be glad to hear that. Olyan kérdésem van, hogy az valóban igaz, hogy minden második, harmadik iráni hölgy az orrát megütteti? Yeah, it's a very sensitive question. It's about the Persian ladies. I haven't done one. No, I don't think it's far from the truth. Egyébként nagyon szépek a perzsanők, tehát nekem a sötét hajú nőket szeretem, és például amikor a feleségemet is megkértem a kezét, akkor én a Kolosseumba kértem meg, pont azért ne kellett térdeljek. Aténban? Vagy Rómában? Rómában kértem meg, de ő is egy sötét hajú hölgy, és ugye én azért egy ilyen macsó csávó vagyok, mondtam, hogy nem térdelek sehol, de a perzsa férfiak se szoktak térdelni. That's true, actually, that's not a tradition, we don't do that. But I've seen recently, actually, more and more people do that. I've seen like films on Instagram and here and there that people follow that tradition now. Egy piát az egészségedre, jó? Okay, I will have a drink for your health
Meg ha today. rosszat mondasz rólam, tudom, hogy hol laksz. Csak vicceltem. Okay, I'm just kidding. Yeah, no. It's all good. And I think our listeners really appreciate seeing this interview. And I thank you personally for your time. And I hope to see you someday. Thank you very much. Iráni nyelv, illetve perzsa nyelven, hogy viszontlátásra. Drud. Drud. Drud.